Vendéggyőzelem, 5 gól és 2 hazai kiállítás. Elsőként a vendégek szakvezetője Csapó Sándort kérdezem, hogy hogy látta a mérkőzést, hogy tudná értékelni ezt a mai teljesítmény produkciót. Hát először is azt gondolom, hogy minden edző álma az, hogy az első 20 perc vezesse 3-ból legyen a kiállítás. Azt gondolom az első 20 perc, azt tökéletesen megoldottuk. Jól rajta voltunk a mérkőzésen, nagyon jól kezdtünk, agresszívek voltunk, labdát szereztünk, kap fölé érkeztünk, helyzeteink voltak. Második percben kiállítás az alapvetően megváltoztatta nyilván a játék képét. 3-1-nél második percben is azt kértük, hogy minél többször legyünk kapu előtt, próbáljunk még gólt rúgni. Ott azért kicsit óvatosabbra vettük a játékot, szerintem második percben szóbb elfelejteni részünkről. Amit a múltkor hibáztam a Kisvárda ellen, 3 gólt az első fél időben, most azt vissza tudtuk hozni, nem is tudom. Úgyhogy ilyen szempontból ez egy jó sikerült. Köszönöm szépen, és akkor a hazaiak szakmai igazgatójához, Sub Attilához fordulok. Valóban nehéz érzelmentesen beszélni erről a mai találkozóról. Azt mondom, hogy külső körülmények nem olyanok voltak, hogy ebből egy jó mérkőzés lehessen. Elsősorban nem a mi hibánkból. 41 perc környékén már kettős ember hátrányban voltunk egy fél időt, hogy kellett volna ezt végig játszani. Én azt kértem a szünetben a játékosoktól, hogy legyen tartásuk, ne szóljon meg az ellenfél ezek után minket, próbáljuk meg esetleg még a kapu mellé kerülni. Ezt megtettük egyszer-kétszer. Én azt mondom, hogy ebből is le kell vonni ebből a mérkőzésből a tanulságokat, ebből a mérkőzésből is lehet építkezni, hogyha a csapat összetartása olyan lesz, mint a második fél időben volt, és úgy megyünk az elkövetkezendő meccseken teljes létszámmal, és még a játékot is esetleg hasonlóan tudjuk majd játszani, mint hogy játszottuk az eddigi mérkőzésekben, akkor eredményesek leszünk. Én még egyszer mondom, a külső körülményekre tudom fogni ennek a mérkőzésnek az ilyetén eredményét. Nagyon nehéz úgy játszani, hogy kettős ember hátrányban egy fél idő, most tudom, hogy egy csapat játszott az elmúlt időszakban így. Íróban nem foglalkoznék, mert nem az én feladatom, a játékvezetően lenőr, bízom benne, hogy azokat a történéseket, amik a mérkőzés után nem volt az adatokat. Korrektül le fogják írni, és vannak olyan, van olyan fórum, amelyik ezt majd értékelni fogja, hogy ez a teljesítmény milyen volt. A mi teljesítmény